Jó reggelt, Vietnám! Végre megérkeztem. Hosszú volt az út, de itt vagyok. A gyönyörű városkának látszik. Hát nem is hülyéskedek tovább, inkább szétnézek. De gyönyörű. Nyilván ez a városháza. Azt írja, hogy keddenként ingyenes a belépés. Ma csütörtök van, de nem baj. De nem kéne itt valakinek lenni? Hol van a rengeteg titkárnő, polgármester, sorolhatnám. Azért a tűz nagyon szép. Festmények is gyönyörűek. És ezek a lámpák, ahogy lógnak a falon, meg a plafonról is, ahogy lógnak lefele. Ez nagyon szép. Ez egy gyönyörű hely. Csak kissé kihalt. Akkor a polgármesteri hivatalban nem nagyon találtam embereket. Még lenézek ide. Suttyomba. De nem, ez csak egy lenti kijárat. Ez a 12-es számú és a 13-as számú lakóházak. De ez micsoda, egy kis WC vagy? Ez itt egy kis WC lesz. Na. Ó, de gyönyörű. De nincs itthon senki? Halló? Na talán itt. Ahó, van itthon valaki? Nincs senki. Ahó. Nincs itthon senki? Az milyen fasz a ajtó? Bejönnek a mobok. Oh-oh. Most azt hittem, nem tudok kimászni. Hát. Miért érzem én úgy, hogy itt nincs itthon senki? Itt nyitva van az ajtó. Jaj, ez egy kocsma. De jó már. Na bezzeg pia az nincs. Jellemző. Hé, ez is ilyen faszán záródó ajtó. Itt már jártam. És esteledik. Lassan kéne keresni valami helyet éjszakára. Egy templom. Gyönyörű templom, csak nekem valami olyan hely kéne, ahol alhatok. Na itt nem akarok aludni, ez egy temető basszus. Na ez a 14-es számú. Wow! Ez egy lakóház? Ez nem egy lakóház amúgy. És egy titkos szoba, vagy nem titkos, csak ilyen kicsi. Akkor lássuk csak. Oké. Na, ezt
most megcsináltam olyanra, hogy semmi és senki ne zavarhassa az álmomat. Szóval, most aludtam egy jót. Akkor ideje elmondanom, hogy miért jöttem én ide. Azon kívül, hogy azt hallottam, hogy ez egy nagyon szép hely. De amikor azt hallottam, hogy ez egy nagyon szép hely, akkor úgy őszintén azt hittem, hogy élnek is itt emberek. De hát így... Ez... Hoppá, tűzég valahol? Hát de jó. Hát én tényleg azt hittem, hogy itt élnek emberek, de hát én úgy nézem, hogy nincs itt senki. Na. Tehát úgy kerültem ide, hogy miután legyőztem a múltkor Herobrine-t, kiderült, hogy rengeteg sok követője van neki, és amióta Herobrine visszatért, életre kelt, azóta ők nagyon mozgolódnak. És elvileg valahol... De jó. Milyen jó festmény van. És elvileg valahol... errefele van a központjuk. Szerintem ez egy étterem lehetett. És szerintem az Ober, a főpincér az itt dolgozott, itt számolta a bevételét, itt volt a kasszája, meg sorolhatnám, tehát így. Ja. A kérdés, hogy hova tűnt mindenki? Én azt gyanítom, hogy a Herobrine követői raboltak el mindenkit. Akkor viszont valóban errefele van a főhadiszállásuk. Na ez micsoda, itt is nyitva van még az ajtó. Ez valami malac farm, azt írja Hanson Speak Farm. Itt mi a büdösért? Yes System. Te jó Isten, ez egy brutális ez bánya. Ne basszus, dungeon. Mi az ördög volt itt? Lol. Lol. Itt mi a fene lehetett? Valami tornádó söpört itt végig? Meg tiszta mohás minden kő is. Hát királyság. Nyek. De végül nem tudtam meg, hogy most mi ez a Hanson malac farmja, pedig már hallottam a malacok röfögését. Na jó. Azt kéne végig gondolni, hogy a fenébe jutottam oda. Na jó. Hát akkor attól tartok, hogy... ide nem esünk le. Szóval attól tartok, hogy Herobrine követői értem is el fognak majd jönni. De mennyi sok fa van itt már.
Templom. Nagyon jó, nagyjából kezdem kiismerni magamat a faluba. The Gift School. Mi a fene ez? Ja, a kocsma, fasza. Na jó. Akkor... egyelőre... illetve, hogy egyelőre, mert ez most úgy működik, hogy az egyelőre az azt jelenti, hogy ugyanannyira. Az egyelőre meg azt, hogy na most akkor egyelőre csinálok valamit, amíg stb. Ezt tegnap tudtam meg, és most ezzel én nagyon felvágok. Na lássuk. Mi ez a fura hely? 13-as számú lakóház. Amintha jártam volna. Aztán fene se tudja. Igen, itt már jártam. Ide bedörömböltem, de nem volt itthon senki, ezért hagytam a fenébe. Hát akkor... most mi a fenét tudnék én csinálni? Na egy pillanat, álljunk csak meg, az ott miért? Miért van ott egyetlen egy darab zúzott kő? Mint a zörgést hallottam volna. Ti is halljátok? Mi a fene? Maradtak itt emberek? Ha van itt valaki, kérem válaszoljon. Ahó. Van itt valaki? Pedig én megesküdnék, hogy hallottam valamilyen hangokat. Itt nincsen senki. De én tudom, hogy hallottam valamit. Mindjárt ide hallgatozok újra. Most már nem hallok semmit. Pedig esküdni mertem volna rá, hogy valami zörgést hallottam. Na mindegy. Olyan szép téglaházikó. Egy könyvtár. Milyen gyönyörű könyvtár. Ez egy nagyon szép könyvtár. Nem is értem eddig, hogy nem vettem észre. Ugye ez nem ott volt a létre. Az ott csak nem egy búzafarm. Érdekes. Talán oda kéne menni és megnézni. És meg is érkeztem a házba. Gyönyörű. És megint hallom ezeket a fura zörgő hangokat. Az ott egy ember? Ez nem ember. Miféle teremtmény ez? Jézus Isten, milyen teremtmény ez? Ez egy
Ez olyan, mint a csontokból lenne, te Jézus Isten. Életemben nem láttam még ilyet. Hát... Minden esetre... Itt van egy csomó búza. Ezt jó volna összeszedni. Megint itt van ez a fura íjas. Jézus Istenem. Nagyon rosszul néz ki szegény pára. Gyorsan visszavetek egy-két magot mielőtt annyira megkeményedne a föld, hogy már nem tudom belegyömöszölni a magokat. És itt egy láda, hát ha van benne valami használható. Egy könyv. Hát, nézzük, mi áll benne. Azt írja, a herobrinek közelednek, már szinte mindenkit elragadtak. A fura hörgésük olyan riasztó, mintha farkasok lennének, vagy még inkább élőholtak. Elvileg Herobrine beteges kísérleteinek szüleményei, és csak akkor lehet őket elpusztítani, ha felrobbantjuk a labort. Hát, ez kellőképp érdekes. De mik azok a Herobrinek? Biztos Herobrine-nak az emberei, a követői. Olyan az a fura csontos fickó is közéjük tartozik? Hé, kacsa! Az mi az ördög? Furán hörög. Én azt hiszem, kezdem sejteni, hogy mi az ördög lehet ez. Ez egy Herobrine? Gyere, te mocskos! A mocskos Herobrine? Szóval ilyenek ragadták el a falusiakat is. Ilyen aljas szörnyetegek. És valamilyen labort el kéne pusztítanom. Hát ezek az ajtók szerintem... Hoppá, az örgés. Miért nem érzem magam vajon biztonságban? Gyorsan megcsinálom ezeket az ajtókat, nehogy az aljas Herobrinek, vagy még inkább ezek az íjászok, meg a... még nem tudom, hogy mik lapulnak odakint, ezek közül bármi is ide betörhessen. De már megint hallom ezt a fura zörgést. Ezek a fura zörgő hangok az őrületbe kergetnek. Ott úszik a vízen egy tutaj. Az mi ott? De Jézus Isten! Ott úszik nyilván a kikötőből. Van, jobb lenne, ha visszahoznám. Ott egy olyan fura, csontokból álló dög a fa alatt. Csak észre ne vegyen. Azt a mocskos Herobrine! Jézus Istenem! Te szemét Herobrine, na gyere! Nem bírja a napfényt. Meggyullad a napfényben a Herobrine. Herobrine kísérlete mégsem volt teljesen tökéletes. A teremtményei meggyulladnak a napon. Akkor biztos, hogy a laboratórium valami sötét helyen lesz. Mondjuk a föld alatt. De ez mi már a kacsa? Itt szórakozik velem, trollkodik. Na, remek. Szóval akkor ilyenek ragadták el a falusiakat.
Egy bárány? Csak nem. Te csak nem Odysseus vagy. Odysseus ritkán fehér, de szerintem ez ő lesz. Odysseus, te idáig követtél engem? Direkt megmondtam, hogy maradj a birtokon. Te mit akarsz, csirke? Odysseus, én direkt megmondtam neked, hogy te maradj a birtokon, mert ez veszélyes lett. Nem leszünk jobban, ha nem hallgatsz rám. Na mindegy, gyere, keresünk neked valami békés, biztonságos helyet. Gyere. Mondjuk a 2. számú lakóházhoz mit szólsz? Na gyere, be tudsz jönni? Ezek szerint nem. Na gyere. A kacsa is bejöhet, nem érdekel. Ide. Hát ez a tűz, ez nem biztos, hogy itt jó ötlet. Még Odysseus megsérül. Hát ha ide bejönne. Ebből itt nem lehetne baja. Na, gyere be ide, Odysseus, csak neki kimászik simán. Az nem. Hát csak nem olyan buta, hogy belemenjen a tűzbe. A kacsa az már kijött. Hát minden esetre akkor Odysseus most itt fog lakni a 2. számú lakóházban. És akkor így. Na. Ezzel az Odysseus kérdést letudtam, hát én ezt nem hiszem el, hogy ideáig követett, mikor direkt mondtam neki, hogy ez most egy nagyon veszélyes lett. Pasta fazol. Ez valami tészta étterem akkor? Itt is ég a tűz, mindenhol ég egy tűz. Itt ég a tűz, itt sütögették a tészta. Na mindegy, nem érdekel. Nem tudom, hogy hol lehetnek a város lakói. Lehet, hogy már a város lakóiból is ilyen herobrinek lettek. Azt a helyet még nem láttam. Mi ennek a neve? Azt a büdös. De gyönyörű. Ez valami óvóhely lehetett. Szerintem ez valami óvóhely lehetett, csak ez is eléggé rosszul épült. Igen, értem én. Ez ilyen taktikai hiba volt, hogy rosszul nyílik meg záródik az ajtó. Nyilván ezért is nem működött jól az óvóhely. Ezért tudtak mindenkit elragadni a herobrinek. Hát igen, szomorú. Úgy látom, akik itt voltak, azok nem voltak túl eszesek. Az itteni lakosok. De se baj. Legalább van itt egy gyönyörű szép város, ami valószínűleg nagyon közel lesz a herobrinek tanyájához. De hol lehetett Herobrine laborja, ahol előállította ezeket a szörnyűséges teremtményeket? Épeszű ember nem alkot ilyeneket. Ezt ilyenek is csak az ő beteg agyába fordulhattak meg. Tehát nem akarom elhinni, hogy ez így. Hajlaj. Hát ide kicsit automatizált. Na. Anyám borogas. Most visszatértem volna. Igen, innen jöttem ki. Nem egy nagy város. Aztán viszonyítás kérdése, én még mindig nem tudok benne tájékozódni. Ja, tényleg ez ilyen automatizált. Itt mindenhol tárva nyitva vannak az ajtók. Szerintem a
Herobrinek egyszerűen lerohanták őket. És ezért maradtak így nyitva az ajtók. És nincs itt egyetlen túlélő se. De hogyha volt nekik egyfajta óvóhelyük, az ahonnan kiragadták őket, talán volt egy másik is, ami jól működött. De lehet, hogy mindenkit elragadtak a Herobrinek. Minden esetre itt nem vagyok én se biztonságban. Legokosabb volna bevonulni az óvóhelyre, de azzal nem érnék el semmit, nem menekülhetek el a problémák elől. 17-es számú lakóház. Egy pillanatra? 17-es? A katalógus szerint is csak 16 lakóház van. Na mindegy. Itt is pislákol egy kis tűz. Egy pillanat. Valami engem már egy ideje nem hagy nyugodni. De mi az? Mi nem hagy nyugodni? Tűz. A tűz még mindig ég. Odysseus, ne zavard meg a gondolatmenetemet. Még mindig ég a tűz. Kértelek, hogy ne zavard meg. Tehát, hogyha még mindig ég a tűz, akkor az azt jelenti, hogy nem is régen még itt voltak emberek. Tehát nemrég történhetett itt az apokalipszis. 16-os számú lakóház. Itt is még ég a tűz. Ez hihetetlen. Kis mosogató. Itt még ég a tűz, hát ez... Meg itt is. Meg mindenhol ég a... Ugye ez nem te vagy, Odysseus, aki itt a ház tetején ökörködsz. Jól van, úgy látom, hogy nem. De most egy percre leblokkoltam. És oda. Azt a büdös! Ez mégis mi a... Na milyen szép hely, ez itt tele van állatokkal. De ahogy elnézem, ott vannak tökök is. Hozok egy párat. Szóval akkor annyit már megállapítottam, hogy Herobrine laborja a föld alatt van. De vajon a föld alatt hol? Te jó Isten esteledik. Haza kéne jutnom. Nem akarok egy csákánnyal megküzdeni a Herobrinek egész hadával. És mi lehetett ez a hely? Mert már eléggé elpusztult. Bármi is volt itt. Lenora Manor House. Mi a felét jelentett ez? Azt hogy tanástalan vagyok. De... Ó, a 16-os számú lakóház is ilyen király. Hogy egyszerűen az ajtón simán bemasíroznak. Persze ez így jó nekem, mert nagyon tetszik ez a dizájn. Csak amikor itt erre ólálkodnak a Herobrinek, akkor nem biztos, hogy ez okos ötlet. Meg lehet, hogy ide is kéne egy ajtó. Miből adódik a kérdés. És mik azok a zöld vackok ott a távolban? Mi a francok élnek itt? Te mit akarsz itt, birka? Te nem Odysseus vagy, te menj innen. Menj innen, ne gyere be. Isten. De ott is ott van egy Herobrine. El kéne kapni.
Gyere te, Herobrine. Ó, basszus, innét nem jutok le. Ha csak nem itt erre. Gyere te, Herobrine. Mondd meg nekem, hogy hol van Herobrine laborja. Ó ne, elválaszt tőle egy kerítés. Ez így nem lesz jó. Ez az eszeveszett hörgés. Gyere! Tudsz te egyáltalán beszélni? Tudsz beszélni, vagy fogalmat sincs róla, hogy hol van Herobrine laborja? Átkozott. Hát úgy látom, beszélni nem tud. Csak hörögni, meg támadni. Herobrine igazán kitett magáért. Megint ott egy ilyen csontvászszerű, nem is tudom én micsoda. Ez az íjával, meg a... Ó, édes Istenem. Milyen hely ez? Én komolyan mondom, hogy szívinfarktust fogok egyszer kapni ezektől a szörnyetegektől. Egy pillanat, ezen a képen is annak egy kis zöld izének volt ilyen feje. Ez felettébb érdekes. De miért nem tudnak a Herobrinek beszélni? Mennyivel egyszerűbb volna a dolgom, hogyha elkapnék egyet, amelyik tudna beszélni, és bezárnám, és kivallatnám. Lehet, hogy tudnak beszélni, csak nem akarnak. Érdekes. Úristen! Mekkora pók! Hát... Én már semmi sem fogok meglepődni, ha egyszer kijutok innen. Én komolyan mondom, most már azon lepődnék meg, ha egyáltalán itt találnék valakit. Itt az óvóhelyre inkább lehet be kéne jönnöm is itt lenni, de ehelyett inkább keresnem kéne egy helyet, ahol átvészelhetem az éjszakát. Jézus Úristen! Odysseus is odabent van! Gyere csak! Gyere csak, te zöld színű, szerű, szarú mocsadék! Gyere ki onnan! Gyere ki, hagyd csak békén Odysseus! Gyere, rendezzük csak le egymás közt! Anyát szeret? Gyere, gyere! Úristen! Sistergett, mint valami TNT. De megint, mint valami elcseszett TNT. És fölfújódik. Lol. Megmentelek, Odysseus. Jövök. Ó, semmi bajod, jó. Hú. Megint egy ilyen kép erről a kis zöld, sistergős valamiről. Borszadály. És ott is úszkál meg egy Herobrine. Ott úszkálnak, édes Istenem. Szörnyek vannak a közelben. Biztos ez a zöld színű vaszak. Jó. Alszom egyet. Tényleg nem tudom, hogy mi lehet ez a hely. De ott úszkál a szemét Herobrine. Úgy látszik, amíg vízben van, nem gyullad ki. Ilyen zöld szörnyetegeket meg reggel is láttam, azok úgy nézem egyáltalán nem gyulladnak ki. Odysseus, menj hátrébb. Tudom, hogy szeretnék kimenni sétálni, de nem lehet. Nem mehetsz ki, mert túl veszélyes. Ott a szemét Herobrine. Gyere csak! Gyere csak ide! Ez a kis nyomorú csukjás szörnyűség. Gyere ide! Gyere!
Még ilyen szörnyetegeket nem láttam. Ezeknek a Herobrine-nak voltak kísérletei. A büdös. Minden esetre majd. Valamikor muszáj lesz kiderítenem, hogy mi az öreg Isten folyik itt. Meg kell találnom Herobrine laborját, és el kell pusztítanom. És rá kéne jönnöm, hogy ha esetleg túlélték a falusiak, akkor hova a fenébe tűnhettek? Illetve, hogy ez ugye egy város, tehát ha a városiak túlélték, legyünk precízek, akkor hova a fenébe tűnhettek? Illetve rá kéne jönnöm, hogy mi a fene az a romot. Az a mocsárszerű romhalmaz ott a távolban. Sok még a nyitott kérdés, de idővel talán rájövök, hogy mi folyik.